Sajnálom, hogy így végződött. Szedd össze magad, Raúl! Te és én egyek vagyunk. Attól, hogy eltűntem, a képességeim mindig is benned voltak és benned is maradnak. De ha egyszer már nem hallod többé a hangomat, ne feledd, hogy a megfelelő pillanatban képes leszel az álmodat megvalósítani. Két szörnyemet! Összefordítom! Felsőbbrendű idézés! Jelenj meg! Inzektor! Exastag! Csákori, mi a pálya? Rég nem dumáltunk. Flame, most nem igazán alkalmas. Valami üldöz engem. Üldöz? Mi? Oda menjek? Nem hinném, hogy tudsz segíteni. És minél előbb haza kell, hogy jussak. Te is, Gerő, tudsz valamit? Nem tudom elérni sehogy. Nem. Nem tudok semmit. Nekem itt valami nagyon gyanús. Hazudtál róla. Nem mered bevallani az igazságot. Megölted őt. Megölted. Megölted! Geri, láttam a hatalmas szinkro idézéseid. Tudnál nekem tanácsot adni? Milyen szinkro lényeid vannak?
Ez érdekesen hangzik. Játszunk egy párbajt, és megnézem, hogy miben segíthetek. Te nem is Gary vagy! Mégis miféle pakli volt ez? Miért nézel ki ugyanúgy, mint ő? Gary halott. Nincs többé. Az ő hatalma örökre megszűnt létezni. De ez nem lehet! Ha ő nincs, akkor... Ne aggódj. Segítek, hogy ne esd pánikba. Kissé feszültnek tűnsz. Mi a baj? Meg mi? Geri, mit keresel itt? Úgy tudtam, az összes alter egót halott. Hát igen, ha rajtad múlott volna, már mind az lenne. Te szánalmas gyilkos. Ezek szerint te tudod az igazságot. Akkor nem Geri vagy, hanem Geri Relatív. Előlem nem menekülsz, rohadék! Engedj el! Ezt már régóta meg akartam tenni veled. Daniel, fókusz! Rohagy meg! Te is az ő sorsokra fogsz jutni! Látom, nagyon le vagy törve. Jézus, szívvajt hoztad rám. Te Geri vagy a dimenzió alkotója, ugye? Igen. De beszélt ki nekem nyugodtan a bánatod, én biztos, hogy meg foglak hallgatni. Hát jó. Az a baj, hogy mostanában túl sokat csalódok a párbajozásban. Régen annyi sok szép dolog volt egy párbajban, most meg már csak ez a rengeteg megállás meg kombó van. Egyszerűen érthetetlen lett a játék. Már élvezhetetlen. Már nem érzem jól magamat benne. Most az a helyzet, hogy szerintem én tudok neked olyan hatalmat adni, amivel tudnál benne érvényesülni. Tényleg? Igen, csak annyi kell hozzá, hogy jól nézd meg ezt a nyakát. Ne, mégis mit képzelsz? Mit akarsz te vele? Te meg mit avatkozol bele az idegenek dolgába? Nem is vagyok annyira idegen. Én megszállva ellened harcoltam. És le is győztelek. Ja tényleg? Te voltál az egyik maszkos, nem? De most már nem az vagyok. Te viszont elég gyanús vagy nekem. Te viszont nem voltál gyanús nekünk, amikor a 3 maszkost kerestünk. De tudod mit? Párbajozzunk egyet, próbálj meg elintézni. Örömmel tenném. Párbaj! Hát legyen. Norman, idézem, én szeretem.
Chain, aktiválom alfa képességét. Leidézem őt speciálisan és egy drivert, valamint alfa képességével kézbe veszem a mezőlapomat. Speciálisan még idézem a Gokát, aki ezáltal elpusztítja szervet. És kézbe ad egy Hazy Pillar. Aktiválom a kezemből Fire King Islandet. Használom is a képességét. Lerobbantom a kezemből Ninetale Fox-ot. Fire King Island miatt kézbe rakik Gorunixet. Ninetale Fox miatt viszont kapok 2 tokent. A 2 tokent felhasználom Link anyagként. Link idézés, jelenj meg! Bölcsülő kiméra! Vége a körömnek, te jössz! Én jövök. Aktiválom az Emergency Teleportot. Speciálisan megidézek egy deltát. Most normalizézem Krebons. A 2 szörnyet felhasználom Link anyagként. Link idézés! Jelenj meg Psy Flame Lord Lambda! Aktiválom a Blink Fill Zone. Így a Banishból alfát és drivert összehangolom. És megidézem Psy Flame Lord Zeta! Zeta, támad meg Kimére! Mivel Kimére elpusztult, ezek kézbe raktak egy tűzszörnyet, ami Cerberus lesz. A csatafázis alatt Zétának használom a képességét és kibadisolom az utolsó szörnyedet. Lambda, támadj direktbe! Aktiválom a Psy Frame Circuitet. Majd a köröm végén használom Lambda képességét és kézbe keresek egy gammát. Én jövök, húzok! Használom az Island képességét. Elpusztítom a kezemből Cerberust, hogy kézbe adjak magamnak egy arvatát. Cerberus képessége. Aktiválom Gamma képességét a kezemből, negálva Cerberus, megidézem őt és egy drivert. Majd használom a Circuit képességét. Úgy a te körödben is szinkroidézhetek. Gammát és drivert összehangolom! Szinkroidézés. Jelenj meg! Psy Frame Lord Omega! Rendben. Aktiválom a Hazy Pillar. Azáltal normál idézhetem a szörnyeimet. Megidézem Periton. Használom a képességét. Kidobom neki arvatát. Tributálom és megidézem. Egyik egy Hydra, másik Sphinx. Használom a Sphinx képességét. Meg kell tippelnem a pakli felső lapját, hogy szörny, varázs vagy csapda. És én viszont azt mondom, hogy szörny. Így Sphinx képességében megidézhetem arvatát. Aztán felhasználom arvatát és Sphinxet Link anyagnak. Link idézés, jelenj meg, Hita! Aztán aktiválom a Wrecking Blinget. Ezzel visszahozhatom minden 200-as defes tűzszörnyet. Megidézem Hidrát, Arvatát és Cerberus. 2 Hidrát és egy Cerberus összefordítok. Belsőbbrendű idézés, jelenj meg, Hazy Flame, Basil Trine. Szép. Hidra materiálnak használtam, ezért Sphinxet és Peritont magára csatolt. Így 3005-öt lesz az atakja. Hita! Támad Lambdát! Aktiválom a Multitrader képességét, hogy megvédjem Lambdát. Nem baj, Basil Trine, támad Omegát! Hol lesz? Fenébe! Nem baj, Arvata támadj! Nem fogsz te megtámadni. Aktiválom Beta képességét. Megállom a támadásodat, nagyon speciálisan ő és egy driver. Aktiválom a Circuit képességét még egyszer. Így ezt a 2 lényt összehangolom! Szinkroidézés. Jelenj meg! Arcanite Magician! Használnám a képességét! Állj! Használom Arvata képességét. Megállom a szörnyek képességét és elpusztítom a kezemből Gorunixet. Én jövök. A Standby Phase-ben Zeta és Goka visszatér. Oké, standby-odba, Gorunix aktiválna a képességét, visszajönne. Chain, Gamma! Chain, Arvata képességét, megállom, és elpusztítom hozzá Gokát. Használom Zeta képességét és banisolom Arvatát! Jól elszórakozzunk. Te jössz. Rendben. Én jövök, húzok. Szettelek egy lapot. Gorunix, támadj! Te jössz. Én jövök. Standby Phase-ben Zeta és Arvata visszatér.
Hidd el a terv szerint. Zétával támadni kezdte. Aktiválom a Circuit második képességét. Kidobom a kezemből Drivert. És így arvatára támadva kiütlek téged! Szóval itt a vége. Na tessék, már megint tettél róla, hogy nagy szarban legyünk. Követelem, hogy add vissza a pénzt, amit elköltöttél. És egyáltalán is, hogy jut eszedbe, hogy találsz egy pénztárcát az utcán, és az az első dolgot, hogy elköltöd a tartalmát? Ami a Buffalo-ba földre esett, az onnantól kezdve az én tulajdonom. Ez hülye. Ez tuti belsővérzés? Ne! Nem vagy vicces egyáltalán. Vagy visszaadod a pénzem, vagy elveszed tőlek valami értékeset. Azt már nem! De tudod mit? Gyere egy pár bajra. Ha nyersz, neked adom a legdrágább napot. De ha nem, akkor szépen elmész, és elfelejtesz az egészet. Hát elfelejteni azt úgyse fogom, de igazából lényegtelen, mert úgyis én nyerek! Párbaj! Párbaj! Szokásosan leívom Red Resonator, majd kettős effektet használom. Leívom speciálisan Red Wargot, majd Resonator második képességével lehívom Majestic Dragon! Jobbat nem tudsz. Aktiválom Jester Config képességét, vagyis leöltös speciálisan. És most Red Resonator és Red Wargot összehangolom! Szinkroidézés. Jelent Red Dragon Archwind! Mivel a pálya minden feltétel adott, a két egyes szintű lény és Red Dragon Archwindet összehangolom! Vörös szinkroidézés! Jelenj meg! Majestic Red Dragon! Ez alap tetszik. Majd ezt kérem. Nem hittem volna, hogy sikerült kihozni. Te jössz. Én jövök. Megidézem Battery Man Solar. Aktiválom a képességét, ledobom a deckemből Thunder Dragon Roar. Majd használom a kezemből Thunder Dragon Hope képességét, eldobom és speciálisan megidézem Dragon Roar-t a Grave-ből. Majd használom Solar képességét, kapok egy tokent. Majd Thunder Dragon Roar-t és a tokent felhasználom link anyagként. Idézés! Jelenj meg! Summer Summoner! Thunder Dragon? Miért pont Thunder Dragon? Miért nem lehet Férikkel vagy Kuribókkal játszani? Rohadjál meg! Majd aktiválom Roar képességét, pakliból speciálisan megidézem Thunder Dragon Darkot. Majd Darkot feláldozom Kontakt fúzióra. Jelenj meg! Thunder Dragon Colossus! Majd Dragon Dark képessége. Paklimból a kezembe veszem a Thunder Dragon Fusion. Jó kikombózza ezeket a szarokat. Majd aktiválom is a Thunder Dragon Fusion-t. A 3 Thunder lényt a temetőmből visszakeverem a paklimba, és fúziós anyagnak használom őket. Fúziós idézés. Jelenj meg! Thunder Dragon Titan. Battery Man Solart, Summonert és Colossust fölhasználom link anyagként. Link idézés. Jelenj meg! Thunder Dragon! Thunderstormet! Majd a kezemből használom Thunder Dragon Matrix képességét, eldobom a temetőbe, így Titán 500 támadó pontot kap. Majd aktiválódik Titán képessége, elpusztítja a szörnyedet. El kell keserítselek. Majestic Red Dragonra semmilyen effekt nem hat. Se baj,
majd legyőzöm csatában. Aktiválom a United Beast-et, rászerelem Titánra, így már erősebb a szörnyednél. Csata, Titán, minden Red Dragon! Majd Thunderstorm-e! Üsd direktbe! Basszátok meg, nincs betegbiztosításom, tökre megyek! Drodik, mégis mi a célod ezzel az egészen? Azt titeket már úgysem érint. Geri! Raúl? Mondjuk gondoltam, hogy előbb-utóbb fel fogsz bukkanni. A robbanások után, mikor megalkottad ezt a dimenziót, visszahoztál engem is. De úgy érzem, te nem az vagy, akire gondolok. Te baráti viszonyban voltál Gerivel. És Jurával is. Átkozott. Mi? A dimenziók között elzárva, rengeteg mindent megtudtam az alter egókról. Ez a srác kétségkívül Geri relatív. És valószínűleg úgy bénítja meg az áldozatait, hogy rákapcsolódik a saját relatív lényükre, és egyszerűen átvesz felettük az irányítást. Túl veszélyes alak. Azonnal meg kell találnom. Geri, hát te meg mit keresel? És miért nézel ki ilyen furcsán? Azt hiszem, most megspórolok magamnak egy magyarázatot. Flame! Drága barátom! Geri? Mesélj, mi újság van? Rég találkoztunk. Emberek, komolyan? Most beszélgettek, egy párbaj kellős közepén vagyunk. Sajnálom, Flame, de én nem az a Geri vagyok, akire te gondolsz. Hú, szerencsé, hogy nem voltak olyan jó barátok egyik Gerivel se. Mit akarsz? Na aggódj, téged nem akarlak megszállni, de ha jól hallottam az előbb, akkor pénzveszteség jön. Tessék, talán ezzel kihúzod egy darabig. De hisz ez 3 Ghost Rare Mystical Space Typhoon. Mi van? Kiraboltál egy bankot? Ugyan, nekem nem kell olyanokhoz folyamodnom. Várjunk csak. Most kapcsolok. Te tök úgy nézel ki, mint a dimenzió alkotója. Hát, mondhatni én vagyok az. Van egy kérdés, ami már régóta hágja az agyam, hogy pontosan mik is azok a fő hiperlegendás lények. De sokkal többet tudsz, mint egy átlagos civil. De mivel nekem nagyon bejön a paklid és a hatalmad, természetesen megoszthatom veled ezt az információt. A fő hiperlegendás lények olyan 12 szinten rendelkező szinkrólelkek, amelyek családi örökség által adódnak tovább mindig a második leszármazottnak. Valamint amíg a 3 alapdimenzió megfelelő egyensúlyban volt, mind a 3 a saját dimenziójában helyezkedett el és irányította az eseményeket. A dimenzió robbanások után a 3 párhuzamos dimenzió elpusztult, és ez az új dimenzió jött létre Geri által, amit azóta is ő irányítana. Geri pozitív létrehozott 2 mesterséges főhiperlegendás lényt, amelyek ugyan nem rendelkeznek családi örökséggel, de az erejük ugyanolyan nagy. Értem. Szépen gyarapodik a sereg, Corey. Készülj fel, mert ekkora kihívásban még sosem volt részed ezelőtt. A bosszú hamarosan beteljesedik, és te is az ő sorsára fogsz jutni. Elég! Mi a frász folyik itt? Ezt csak képzelem, ugye?
Teljesen megőrülök. Tehát, hogy jobb lenne inkább saját magammal. Ez az utolsó lehetőségem. Eddig nem nagyon tévedtél, remélem most is igazad lesz. Relatív. Azt mondja nekem, hogy ha ennyi embert meg tudtál szállni, akkor engem is Raút miért nem? Kicsit gáz beismerni, de sajnos azok a személyek, akiket Gary bármelyik alter egója barátként szeretett, egyszerűen irányíthatatlanok. Túl nagy a gátlás benne. De viszont, ugye tudod, hogy miért vagyok itt? Azért, hogy megölj. Tudom. De nekem van egy sokkal jobb ötletem, amivel megváltoztatok mindent, ami történt, és jóvá teszem a bűneimet. Szóval még csak nem is félsz. Jól ismerlek már. Egyszerűen túl makacs vagy, hogyha rászánod magad valamire, akkor lehetetlen téged megállítani. De azt mondd már meg nekem, hogy mire ez a nagy bátorság. Azért, mert vannak olyan személyek, akik tartják bennem a lelket. És most pont egy ilyet veszítettem el. Ezt gyorsan meg kell változtatni. Pedig mi jóba voltunk, és azt hittem, hogy jóba is maradunk. Kár volt ekkora hibát elkövetned. Pár baj! Pár baj! Kösd fel a gatyád, mert egyikünknek ez lesz az utolsó csatája. És neked mi célod lenne a győzelemmel? Csak félted a saját életed? Vagy hogy felvághass vele, hogy kiiktattál engem is? Azt hittem, jobban ismersz. Csalódtam benned. Én kezdek. Aktiválom az Emergency Cyber-t. Már bele is szólok a körödbe. Aktiválom Psy Frame Gear Delta képességét. Megállom a varázslapodat, és speciálisan megidézem őt és egy driver. Sajnálom, sőt, nem is inkább köszönöm, hogy segítettél. Speciálisan megidézem Cyber Dragon, normálba Core, és effektível kezembe veszem a Cyber Ref Systemet. Aktiválom a Machine Duplication-t, speciálisan megidézek még 2 Cyber Dragon. Cyber Dragon Core-t és az egyik Cyber Dragon felhasználom Link anyagként. Link idézés! Jelenj meg! Cyber Dragon Siege! Gondolom most jönnek a tipikus felsőbbrendű idézéseid. Maradék 2 Cyber Dragont összefordítom! Felsőbbrendű idézés! Jelenj meg Cyber Dragon Nova! Nova effektjével visszahozok egy Cyber Dragont a mezőre. Majd továbbfejlesztem Infinity Wave. Szettelek egy lapot, és jöhet. Én jövök! Aktiválom az Emergency Teleportot! Állj! Infinity képességével megállom. Akkor arra aktiválom Gamma képességét. Megállom és elpusztítom Infinity-t és speciálisan megidézem őt és még egy driver. Szóval az Emergency Teleporttal speciálisan megidézek egy Ghostot. Normál idézem Riceback. Ő képességével egyel megemelem Ghostogres szintjét. Most az egyik driver és vanát összehangolom.
Szinkroidézés. Jelenj meg, Sign Flame Lord Omega! Használom Omega képességét, banisolom őt és egy random lapot a kezedből. Gyerünk, jöjjön a várva várt pillanat! A két 4-es szintű lényemet összefordítom! Felsőbbrendű idézés! Jelenj meg, Dash Rebellionek Seas Dragon! Hogy mi? A lázadók főfegyvere. Ez a sárkány volt. De én ezt továbbfejlesztettem egy még hatalmasabb erővé. Az összes eltűnt lázadó energiát felhasználva aktiválom a Phantom Knight Rank Up Magic Crunch-ot! Felsőbbrendű váltás! Jelenj meg! Dark Requiem Seas Dragon! Én is lázadó voltam, és a mai napig nem értem, hogy ez hol szakadt meg. Amint elpusztult Dan Destiny a seregével együtt, az összes lázadó felosztott és eltűnt. De viszont én létrehoztam a saját kis lázadó seregemet, mert úgy látom, hogy újra szükség van rájuk. Rohadék! Mégis hány túszod van? Éppen elég ahhoz, hogy a párbaj végén megtörjelek velük. Aktiválom Dark Requiem Seas Dragonnak a képességét. Lenullázom Sieger támadó pontjait, és minden támadó pont, ami Siegerről levonódott, az övéhez hozzáadódik. És most támadok! Sieger effektje miatt nem sebződök. Szetelek egy lapot. Aktiválom a Pot of Desire, vagyis a poti tetejéről 10 lapot és húzok 2-t. Majd feláldozom a lent lévő Cyber Dragonomat, és a Terrestrian Dragonodat. Kontaktfúzióval megidézem. Kimeratek Megafleet Dragon. Aktiválom a Cyber Reaper Pepper. Kezembe veszek egy hercet, és visszakeverek a pakliba egy Cyber Dragon. Majd aktiválom a temetőből a Cyber Emergency. Kidobom hercet, az ő képességével kezembe veszek egy Cyber Dragont, majd kezembe veszem az Emergency. Normál idézem, Cyber Dragon Naxter. Rohadék. Aktiválom alfa képességét Naxterre. Speciálisan megidézem őt és egy Drive-et és kézbe veszem Multitradert. Aktiválom Naxter effektjét, és visszahozom Infinity-t a mezőre. Aktiválom Infinity képességét, és Naxtert alá csatolom. Infinity, támad meg Alfát! Aktiválom Multitrader képességét, és így nem pusztul el Alfa. Körömnek vége. Omega visszatér a csatapból. Belépek a csatafázisba, és megtámadom Infinity-t. Aktiválom a Psychic Field Zone-t. És most Drivert és Alfát összehangolom. Szinkroidézés. Jelenj meg, Psyframe Lord Zeta! Aktiválom a Cybernetic Overflow. Chainelem Zeta képességét, vagyis kibanisolom őt és a Megafleet Dragonodat, majd aktiválom Omega képességét is, őt is kibanisolom, és a kezedből egy random lapot. Banisolom hercet, és lerobbantom a hátsó lapodat. Te jössz! Aktiválom a Cyber Emergency, kezembe veszek egy Cyber Dragon Core, akit meg is idézem. Majd aktiválom az effektjét, és kezembe veszek egy Cyber Lord Fusion-t, amit szintén aktiválom. Fúziós idézés. Jelenj meg Cyber Eternity Dragon. Támadj direktbe. Szedel a két lapot, és jöhetsz. Én jövök! Köröm elején visszajön Zeta, Omega. Aktiválom a Fun Format, kidobok egy lapot a kezemből, és speciálisan megidézem B. Használom a temetőből Multitrader képességétől, és őt is lehívom speciálisan. Bétát és Multitradert Link anyagként a temetőbe küldöm. Link idézés! Jelenj meg, Psyframe Lord Raptor! Csata, Omega, üss össze Eternity-vel! Idézhetek a pakliból egy Cyber Zeta, támad meg Cyber Dragon Core-t! Használom Zeta képességét újra, kibanisolom, és a Cyber Dragonodat is. Te jössz. Mivel van szörnyed, nekem pedig nincs. A temetőbe került Cybercore beliselem, és is speciálisan megidézhetek egy Cyber Dragon. Érzem, hogy Geri jelenléte ott van benned valahol elveszve. Ez a lépés szimbolizálja, hogy újraélesztem őt. Aktiválom a Monsterly Bolt! Speciálisan megidézem a te temetőtől Gammát! Gammát!
és Cyber Dragon! Összehangolom! Szinkroidézés, jelenj meg! Shooting Riser Dragon! Mi? Ez meg hogy lehetséges? Úgy tudtam, hogy a Gary családi örökségéből származó szinkrólapok mind eltűntek! Azok valóban el is tűntek. Ez a sárkány viszont a barátságunk erőssége. Persze nem olyan erősek, mint egy családi érdeke, de most ez is megteszi. Aktiválom a Cyber Rep Systemet, hogy megidézzük speciálisan egy Cyber Dragon. Majd aktiválom a Riser Dragon effektjét, kidobok a pakliból a temetőbe egy Valit, és így csökkentem a szintjét egyel. Shooting Riser Dragon és Cyber Dragon! Összehangolom! Szinkroidézés, jelenj meg! Star Eater! Aktiválom a Magnetic Burst, és speciálisan visszahozom Infinity-t. Infinity képességével maga alá csatolom Lambdát. A két lényemmel megtámadlak direktbe. Megállj! Azt hiszem elfelejtettem szólni neked valamiről. Bármi is, az túl késő! Én nyertem! Csak hogy annak, hogy kiütnél, elég nagy kockázata van. Abban a pillanatban, hogy kiütsz, az összes olyan személy szíve leáll, akiket valaha megszálltam. Hogy mi? Ezért neveztem seregnek. Azt hitted, hogy majd nagy csapatokkal fogok rád rontani? Annak, hogy konkrétan a párbajunk közben leláncoljam a kezed, sokkal nagyobb hatása van. Ez egy rohadt nagy csalás! Miért vagy ilyen szánalmas? Kérdezi az, aki Gradián kamusz szövege hatására megölte a legjobb barátját. Ennyire bíztál benne? Vagy talán még ekkora volt benned a gyűlölet, hogy soha nem lehetett tiéd a Shooting Riser Dragon? Sajnos az igaz, hogy annak idején féltékenységből fordultam ellene. Viszont számtalan esélyem lett volna, hogy elvegyem tőle, mégse tettem. Ez a hirtelen fellángolás valóban nagy hiba volt. De én hiszek az elméletemben. És hiszem, hogy a jelek nem voltak hiába valók. Nagy kockázat, mert rengeteg ember élete múlik rajta, de támadjatok! Őrült gyilkos! Ne! Ezek szerint minden elméletem hamis volt? Shooting Riser a fény, az újjászületés, a teremtés alakja. Bocsáss meg, hogy meggondolatlan voltam. Soha többé nem fordulok ellened. Természetesen megbocsájtok. Így legalább egy életre megtanultad, hogy ne kövesd el ugyanazokat a hibákat. Készen állsz? Igen. Gyerünk, jó öreg hatalom! Adj életet a feláldozott lelkek testébe!
Az előbb egyszer estünk össze, és egyszer keltünk fel. Ez király volt. Ez az, tesó! Amióta visszatértél, olyan, mintha a dimenzió irányítása nem is téged terhelne. Nos, amikor meghaltam, ahogy Quasarella lelke is elmondta, azok az emberek kezdték el irányítani a dimenziót, akiket oda teremtettem. Aha. Ez az ő dimenziójánál is így volt. De ez újabb problémákat szülhet, nem gondolod? Nos, én úgy gondolom, hogy mi már elég ideig tartottuk karban ezt a dimenziót ahhoz, hogy az emberek ne csináljanak túl nagy hülyeséget. Üdvözletem! Az én nevem Gota. Dimenzióőr vagyok a 37-es szektorból. 37-es szektor? Csak nem? Igen, a második megalkotott dimenzió. Sajnos az új alkotó nem volt képes rendesen irányítani a civilizációt, ezért a teljes népességet kiirtotta egy hatalmas globális felmelegedés. Így a teljes dimenziót kénytelenek voltunk likvidálni. Ez a 3 kártyalap úgy gondolom, hogy az ön tulajdona, Gary. Elnézést kérek a zavarásért, viszontlátásra. Rico dimenziója elpusztult. Ahogy sejtettem. Hisz emlékszel, hogy nekünk is miket próbált beadni annak idején. Látod? Végül ez lett neki a legnagyobb büntetés. Így viszont 4 főhiperlegendás szörny van nálad. Mihez kezdesz velük? Megtaláltam a párbajozás értelmét. Mostantól a szinkroidézésnek szentelem az életem. Végül a leghelyesebb döntésnek azt találtam, hogy a dimenzió lakosai mind jogosultak egy főhiperlegendás lény birtoklására. Akinek volt szinkrópaklia, annak igyekeztünk olyat gyártani, amit használni is tud, akinek viszont nem, megkapta a Stardust Cipher Divine Dragont, mert az a legmanipulálhatóbb legendás lény. Nem is tudtam, hogy neked van ez a családi örökséged. Én sem tudtam. Gary ébresztett rá. Emellettem, gyújts már át, te büdös! A 3 testvértrió lapjait nem lehet lemásolni, és valamiért a blázárt sem. Ennek utána fogok járni, hogy mi miatt lehet. Mindig is tudtam, hogy Gary sosem volt jó ember. Hogy képzelő, hogy csak úgy megszáll minket? Furcsa pakja lett, de egyszer megtalálom és elveszem tőle. Húzok! Megidézem Sting the Poison. Képességével kézbe adok egy Twinbót. Twinbó képességével megidézem a pályára. És most a 3-as szintű Twinbót, a 2-es szintű Stinggel összehangolom. Szinkroidéz, jelenjen, Azusa, the Gasball! Mivel van inszektikusi lényem, Twin the Bullseye, megidéződik speciálisan. Majd aktiválom a képességét. Burnelök 200-at, Azusával pedig még 200-at. A 6-os szintű Arachnidot, az 1-es szintű Twin the Bullseye-jal és az 5-ös szintű hangolódó Azusával összehangolom. Hiperszinkroidézés! Jelenj meg! Battle Wasp! Ballista the Armageddon!